Veszélyeztetett fajok. Kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása elszórtan az északi féltekén. Foglalkozása veszélyeztetett csúcsragadozó. Neve farkas. Előfordulási helye Budapest ELTE etológia tanszék. Foglalkozása viselkedéskutató. Neve dr. Miklósi Ádám. Ádám és a farkasok. Vadon élő farkasok. Az ő elődeik közül kerültek ki a kutyák ősei. Számuk folyamatosan csökken, világszerte alig néhány ezer példány maradt. Állományaik elszigetelődtek, Európa számos részéről pedig végérvényesen eltűntek. Kutyák. A vadon élő farkasok leszármazottai. Bárhová is menjen az ember, mindenhová elkísérik. Igazi családtagnak számítanak, minden kontinensen megvetették a lábukat, és egy-egy számuk mára meghaladja a több százmilliót. Egészen bizonyos, hogy a farkas és a kutya különbözik egymástól. Hogy pontosan miben? Többek között ezzel foglalkoznak a budapesti etológia tanszék kutatói. Ha valaki kutyakutatással, kutyaetológiával foglalkozik, nyilvánvalóan az egyik alapvető kérdés, amire szeretne választ kapni, hogy vajon mitől lesz a kutya, mitől tekinthető a kutya kutyának, mennyiben különbözik ez az állat a farkastól. Magyar etológusok felismerése volt, hogy a kutyát természetes környezetében, vagyis a gazdájával együtt kell megfigyelni. Hamar kiderült azonban, hogy ez a kíváncsiság kölcsönös. A kutya is folyamatosan figyeli az embert, és megpróbál minél többet leolvasni a mozdulataiból. A legtöbbször sikerrel. Ahhoz, hogy igazából összehasonlítani tudjuk a kutyát és a farkast viselkedés szempontból, meg kellett azt oldani, hogy valamilyen módon az a környezet, amiben az állatok fölnőnek, egyforma legyen. Ennek tulajdonképpen egy logikus módja volt, farkasokat kellett úgy fölnevelnünk, mintha kutyák lennének. A több éven át tartó kutatási program során 13 farkaskölyköt neveltek fel. A cél az volt, hogy a farkasokat ugyanazokban a kísérleti helyzetekben vizsgálhassák meg, mint korábban a kutyákat. Ehhez azonban meg kellett őket szelídíteni. Az idő múlásával a farkaskölykök viselkedése lassacskán azért megváltozott, illetve egy nagyobb különbségeket figyelhettük meg a kutyák és a farkasok között. Az állandó odafigyelésnek köszönhetően a farkaskölykök még a vártnál is szelidebbek lettek. De mint hamarosan kiderült, még a legintenzívebb szelídítés sem tudja pótolni azokat a változásokat, amiket a több évezreden át tartó háziasítás idézett elő a kutyáknál. Habár első ránézésre a kutyakölyök és a kisfarkas ugyanolyan kedves és szeretnivaló jószágnak tűnik, a különbség egyértelmű. A farkaskölykökből ugyanis már néhány hetes korban kiütközik az agresszió. A kisfarkasoktól kutyákkal ellentétben szinte lehetetlen volt elvenni egy olyan darab húst, amit már egyszer megszereztek. De nem csak a húshoz viszonyultak másként. A farkasok sokkal rosszabbul teljesítettek a mutatási tesztben is. A farkaskölyköket leginkább a táplálék lehetséges helye kötötte le, bár nem tudhatták, hogy hol van, de inkább arra koncentráltak, és nem nézték az embert, így a gesztust sem tudták leolvasni. Csak néhány farkasnak sikerült megtanulnia, hogy az emberi mutatás jelent valamit. Sok gyakorlás kellett hozzá, hogy rájöjjenek, miként lehet a mutatás alapján megtalálni az elrejtett jutalomfalatot. De a teljesítményük még így is messze elmaradt attól, amire egy velük egykorú átlagos kutya képes. Ha életben akar maradni, a farkasnak el kell fogadni a falkában uralkodó szabályokat, és óvakodnia kell az embertől. A kutya nem falkában, hanem családokban él, ahol a versengés helyett a másikra való odafigyelésen és az együttműködésen van a hangsúly. Túlélésének kulcsa maga az ember.
Habár a háziasítás több ezer éve alatt a kutya és a farkas végérvényesen eltávolodott egymástól, egy valamiben mégis hasonlítanak. Abban, hogy a jövőjük kizárólag rajtunk múlik.